A hagyományőrző német gyermek Schwabbálnak minden évben nagy sikere van. A Szekszárdi Dienes Valéria általános iskola Grundschule tanulói programokkal készültek. Számukra fontos a hagyományok ápolása. Az eseményen nagyon sokan részt vettek. Gyermek Schwabbál az iskola megrendezi, hiszen 31 évvel ezelőtt kezdtük el a hagyományápolásnak ezt a formáját, és én nagyon örülök annak, hogy az iskola tovább viszi ezt az értéket. Hiszen 40 éve, több mint 41 éve kezdtük el a német nemzetiségi oktatást, de ez azt jelenti, hogy nem csak a nyelvet tanítják és tanítottuk, valamikor ugye igazgatóként kezdtem én ebben a munkába, hanem a hagyományok megőrzése, ápolása, továbbvitele. Azoknak az értékeknek a megőrzése, ami a német nemzetiségi kultúrát jelenti. És a hagyományápolásnak többféle módját is választotta az iskola, köztük a mai Schwabbál, gyermek Schwabbál, ahol a gyerekek előadhatják mindazt, amit a hagyományápolás területén megtanultak, előadhatják a szülőknek azokat a verseket, azokat a dalokat, azokat a táncokat, amely ehhez a kultúrához kötődik. A szekszárdi német önkormányzat is feladatának érzi, hogy támogassa ezt a fajta oktatási formát. Például olyanokban is tudjuk segíteni a gyerekeket, hogy magyarországi német írók, költők műveiből illusztrációs pályázatot írunk ki, amelyet szeretnénk segíteni a gyerekeket a népismeretben, a népismeret tanításában, ugyanúgy a nevelőket is. Ugyanakkor van egy német nemzetiségi tanösvényünk, amely szintén segíti az önkormányzati részéről a gyerekeknek a népismerethez kapcsolódó tevékenységét. Az iskolában már 41 éve folyik német nyelvű oktatás, ahol minden tanár nagyon elkötelezett a nemzetiségi kultúra átadásával kapcsolatban. A sváb ételek, valamint a népviseletek bemutatása sem maradhatott el a rendezvényen. Hiszen a legtöbbjüknek van valamilyen német kötődése, magyarországi német őse és baráti köre, ismeretségi köre, úgyhogy nálunk a nemzetiségi kultúra ápolása az nagyon-nagyon mély gyökerekre és hagyományokra tekint vissza. Több projektnapunk is van a tanév során, de ezek közül mindenek fölé helyezném a gyermek Schwabbált, hiszen ez a program az, ahol leginkább megismerkedhetnek a szülők is és a gyerekek is a német nemzetiség életével, hagyományaival, kultúrájával. A műsor során ugye hallhattunk dalokat, láthattunk táncokat, a gyerekkórusunk együtt énekelt a Mondschein kórussal, mindig meghívjuk a Wunderland Kindergarten kicsi táncosait. Ahogy itt csak a műsort említem, ugye ebből is látszik, hogy ez egy óriási rendezvény. Gyakorlatilag megmozgatja az iskola minden tanulóját. Aki nem a műsorban szerepel, az a rendezvény lebonyolításában segítkezik, hiszen a műsor után, ahogy látják is talán itt a kedves nézők, a háttérben büfét kínálunk a gyerekeknek, aminek az egyik ékessége a sváb süteményes pult, ahol a nagymamák igazi eredeti sváb recept alapján megsütötték ezeket a süteményeket. Azt hiszem, a programunknak az egyik ékessége, és tudomásom szerint egyedülálló a környéken a Trachtenschau, vagyis a német népviseleti bemutató. Nagyon-nagyon örülünk neki, és nagyon büszkék vagyunk rá, és hálás szívvel köszönjük azoknak a szülőknek a fáradozását, akik a környéken lévő falvakból felkutatták ezeket a bizony olykor 100 éves vagy 100 évesnél is idősebb viseleteket, és engedték azt, hogy a gyerekek, vagy akár ők maguk is, bemutassuk itt a színpadon. Ezeket a viseleteket a német népismeret órán a gyerekek újból láthatják, tanulunk róla, és hát így egész nagy kedvet kapnak arra, hogy a következő svábbán során ők is beöltözzenek és bemutathassanak egy ilyen értékes darabot. A DNS bejáró diákoknak is nagy élmény ebben az iskolában tanulni, és izgatottan várják ezt a programot minden évben. Szerintem ez egy nagyon jó dolog, hogy a kisebbek és a nagyobbak is egyaránt tanulnak a német
kultúráról és a sváb kultúráról. Kulturális szempontból is egy nagyon jó iskola, mert például ezt a svábbát is ők szervezték, és szerintem ez nagyon jó. A tradíció ápolása nagyon fontos, és kifejezetten mindenki célja, hogy a jövő generációjának át lehessen adni, és ők is vigyék tovább a szokásokat.